Volkswagen Polo 114 centinél. Kriszti, megfognád a gombolécot? Tele van emberekkel, leengedték a kereket, lenyomják az elejét, és 114, és ilyen a világon 114 centiméterre átment a limboléc alatt. Forza jön még egyet. És a Forza nem adja fel, úgy tűnik bepróbálkoznak ők is még egyszer. Igen komoly csata alakul ki, 114 cm. Érkezik a leengedett kerekű, porbateker, karcoló, Opel, Forza, Uramisten, a szívem szakad meg. És leveri 114 centiméternél leverte a limbólécet. Várjál, most már engedjük! Most már toljuk! Úgy tűnik a srácok a benzint is leszívták közben.